Növekedett Romániában a magyar ellenesség intenzitása, figyelmeztet tegnap közzétett éves jelentésében a Mikó Imre jogvédelmi szolgálat. Benkő Erika ennek kapcsán hangsúlyozta, bár a jelenlegi nemzetközi kontextus a kisebbségek számára korántsem kedvező, ez előbb-utóbb változni fog. Bár a Mikó Imre jogvédelmi szolgálat éves jelentése gyakran talál kedvező fogadtatásra, idén más a helyzet. A jelenlegi geopolitikai hangulatban ugyanis valósággal fényűzésnek számít a kisebbségi, kulturális és nyelvi jogokkal és egyáltalán az emberi jogokkal foglalkozni, véli a szolgálat vezetője. Benkő Erika a Marosvásárhelyi Rádió Naprakész című műsorában ugyanakkor megjegyezte, idei jelentésük vezérvonala az volt, hogy az adott helyzetben oda kell figyelni ezekre a dolgokra. Hangsúlyozta, az erdélyi magyarságot érintő kérdéseket mindaddig napirenden tartják, ameddig léteznek, nemzetközi kontextustól függetlenül, ami egyébként jelenleg korántsem kedvező a kisebbségeknek. Meggyőződése azonban, hogy ez nem lesz mindig így. Előbb-utóbb változnia kell, mert egyébként a fenntartható békés együttélésnek csak is az lehet a módja, hogyha leülünk egymással, a párbeszédet folytatunk, és nem ítéljük el egymást a lehető legártalmatlanabb mondatokért, amik tényleg arról szólnak, hogy mi is itt vagyunk, a mi életterünk is ez az ország, és hogy mi ebben az országban békében és harmóniában szeretnénk a többséggel együtt élni. A Mikó Imre jogvédelmi szolgálat szerdán közzétett éves jelentésében az oktatással, a magyar nyelvhasználattal, a szimbólum használattal kapcsolatos problémák, a gyűlöletbeszéd, a sportban észlelt magyar ellenes incidensek, az Uzvölgyi katonatemető megoldatlan ügye, illetve a Minority Safe Pack kisebbségvédelmi kezdeményezés elgáncsolása mellett a Csoma Botond parlamenti képviselő tavaly december 1-jei beszéde nyomán elharapódzott politikai narratíva ügye is megjelenik. Mint ismert, nacionalista hisztériát eredményezett Csoma Botond beszéde a december 1-jei román nemzeti ünnep alkalmából tartott megemlékezésen, holott a képviselő csupán az etnikumok közötti együttélésről beszélt. Benkő Erika megjegyezte, a kisebbségügyek kapcsán létezik egy politikai retorika, illetve a szakértői fórumok, és a kettő két külön világ. Az érdekes az, hogy a különböző emberjogi jelentésekhez miként viszonyulnak majd összegzett.